Sziasztok! Most pedig egy redstone rendszerrel szeretnék foglalkozni, amiben el tudjátok rejteni a bányátokat, illetve ilyen dolgokat. Tehát nem fogom bemutatni ebben a videóban, csak a megépítésével fogok foglalkozni. Tehát 3 alappisztonból áll, itt van 1, 2, illetve itt a harmadik is. És tehát ezt a szélső pisztonokat időzítéssel kell beiktatnunk. Ugye ez a szélső piszton ezt a blokkot középre tolja, ezek pedig ez alá tolja ezt, ez pedig feltolja ide, erre a szintre. És így teljesen egységbe a talajjal mehetünk le bányászni. Lényeg még, hogy itt blokkba vezessétek, vagy különben nem fog menni. Hát ennyi is lenne, ez ilyen kis egyszerű, megépíteni nem fogom, mivel a Fraps folyamatosan szórakozik velem. Tehát itt pedig eltakarhatjuk így. Ja igen, és hogyha ezt a kapcsoló alá rakunk redstone-t, akkor az is aktiválódni fog. Illetve még egy dolgot nem mondtam, hogy akit itt ez idegesít, szóval pont ide szeretné rakni a létrát, ide nyugodtan betelt blokkot nem fogja őt zavarni. És működik. Megnéztétek a videómat, várunk titeket a következő videóban.